Ellenség.
Volt egyszer egy ország, ahol élt a magyar. A Kárpátok védték, ha jött az ivatar. Az idők folyamán ráéheztek mások, széjjel ledobálták Nagy Magyarországot. Akartuk mi élők, tehetünk mi róla, felelős mindezért a vén Európa. Széttépték országunk sok millió szívét, kisebbség nemzetünk 5 országban így lett. Ki kérdez ma minket? Jó nektek így élni? Kinek van jogában szíveinket tépni? Trianon csínylődi 6 ország magyarja, köztük nem sok akad, aki így akarja. Fel is sorolhatom. A szép Kárpátalja nemzetsége magát ősmagyarnak vallja. Ott nyílt meg számunkra a Kárpát-medence, ontotta a magyart az áldott Verecke. 1000 éves múltat biztosított nekünk, s mi arra a múltra mindig büszkék leszünk. De megjelent Trianon, és sorsukkal játszva, csodás országunkat darabokra vágta. A magyarországi képviselők 1920. június 4-én írták alá a Nagy Trianoni kastélyban, a franciaországi Versailles-ban az első világháborúról záró békét. A trianoni békeszerződés gazdasági, társadalmi hatásait tekintve a magyar történelmileg súlyosabb feltétele volt. A magyar delegációt a tárgyalásokon gróf Aponyi Albert vezette. Szigorú értelemben vett tárgyalás nem folyt, az Antant képviselői fogadták a magyar küldöttséget, és egyszerűen átvették a magyar érveket. Ezután átvették a magyar érveket, és lényegében anélkül, hogy figyelembe vették volna a magyar érveket, közölték a döntést. A szerződést végül az erre kinevezett Simonyi Semadam Sándor kormányának küldöttei, Drasse Lázár Alfréd rendkívüli követ és Banát Ágoston népjóléti miniszter írták alá. A szerződést az 1921. évi 33. törvénycikkel iktatták be a magyar jogrendszerbe. Ez volt az egyetlen olyan magyar törvény, amely fekete keretben jelent meg. A békeszerződés eredményeképpen a Magyar Királyság elvesztette területének több mint 2/3-át. Erdélyt és Bánát keleti részeit Romániához csatolták. 5,3 millió magyar nem használhatta tovább szabadon az anyanyelvét. Felvidéket Csehszlovákia kapta, 3,5 millió magyar vált hontalanná. Bánát nyugati részét, Bácskát, Muraközt, Dél-Baranyát szerb-horvát-szlovén királysághoz kapcsolták. 2,6 millió magyar szakadt el hazájától. Őrvidéket Ausztriához csatolták, 300 000 magyar került az osztrákokhoz. Magyarország területe 282 kilométerről 93 000-re csökkent. Lakosság 18,2 millióról 7,6 millióra. 3,3 millióról millió magyar került határon kívülre. Ez a magyarság egyharmada. Az elcsatolt területek fele színmagyar település volt. Árpád büszke népe soha ne feled. Csonka, raphazában élned nem lehet. Szégyen lenne sorsom, bestelen halál. Hogyha szolga népként láncot hordanál. Ellenség tiporjon most a szent röget, mely és hősapáit vére öltözött. Hősapáit vére nem hiába volt. Nagy, szabad hazáról szól a drága múlt. Üzent az old, maros, szamos, minden hullámok vértől zavaros. Halljátok ott túl a Tiszán? Mit zeng a szél a hargitán? Mit visszhangzanak a csiki hegyek? Erdély hegyein sűrű fellegek. Ez itt magyar föld, s az is marad.
Tiporják bár most idegen adag, Csaba mondája új erőre kell, segít a víz, a tűz, a csillagok, és nem leszünk mások, csak magyarok. A kedvünkről letiltották, leszaggatták a három színt. Kedvünkről bejebb vándorolt, befogadták a szíveink. Ameddig piros lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, amíg zöldel a rétfüve, lesz jel, eszünkbe juttató, hogy hitünk hol van, hol hazánk, hogy hova, kihez tartozunk, s kié a föld, hol süllyed koporsónk, ha meghalunk, hogy életünk sivatag, hogy vérbe mártott kép a táj, s a testnek a letépett tag, utána sír, utána fáj. Ameddig piros lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, amíg zöldel a rétfüve, még lesz magyar szív, dobbanunk. Trianon gyászos napján magyarok, testvéreink, és szerencsétlen, átkos, rossz csillagok alatt virrasztva járunk. Ó, nézzetek egymás szemébe, nyíltan és őszintén, és a nagynál sír föld, ma fogjatok kezet, s esküdjetek, némán, csupán a szívverésével, s jövendő hitével egy nagy esküt, ma az örök életre kötelez, a munkát és a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog földtanulásra. Az 1920. június 4-én aláírt trianoni békediktátum kitörölhetetlen nyomot hagyott Közép-Európa nemzeteinek tudatában. A magyarság számára Trianon a 20. század legnagyobb tragédiája. A nemzeti emlékezés, a Kárpát-medence népei közös jövőjének elősegítése és az európai értékek érvényesülése fontos feladat. Ugyanakkor nekünk magyaroknak be kell bizonyítanunk a nyelvéből és kultúrájából erőt merítő magyarság, a történelmi tragédia után is képes a nemzeti megújulásra és az előtte álló történelmi feladatok megoldására. Emlékezzünk, de ne hátrafelé tekintsünk, ne keressünk bűnösöket többé. Az emberi faj csak úgy maradhat fent, ha képes összetartani, és egymás segítve, gyűlölet és előítéletek nélkül békességben élni. Ó, béke, béke! Legyen béke már, legyen béke már! Aki halott megbocsát, ragyog az ég sátra, testvérek, ha túl leszünk, sose nézzünk hátra. Ki a bűnös, ne kérjük, ültessük virágot, szeressük és megértsük az